Storytime újra, mint ahogy szoktuk is. Nem tudom, hogy melyik napon volt, és hogy hanyadik óra volt, de azt tudom, hogy a szerb óra volt. Minden jó volt, okés volt, ott volt a tanárnő, jó, tanultunk, nem tudom miről. És az egyik osztálytársam, ugye nem akar dolgozni, szokásosan, és hát így a szerb kiakadt, a tanárnő kiakadt, mert hogy hoppá, nem akar válaszolni a válaszra. Az osztálytársam volt azt hiszem egy ilyen felsője, és azt így a fejére húzta, és így lefeküdt a padra. Tanárnő így kikészült, ezért ordibált vele. Addig ordibált, hogy az órának vége lett, és mondta a tanárnő, hát oké, ezt én nem fogom tűrni, mert ugye mink az osztály, meg így az egész tanárnők ezt tűrik már egy éve, szóval na jó. Tanárnő kikészült, megfogta az osztálytársamnak a karját, mondta, menjünk a pszichológushoz. Az egész osztályon így rajongott, de csendben, hogy jéj, ez az, végre megy a pszichológushoz, mert tényleg mi se bírtuk már azt tűrni, hogy egész nap cirkuszol. Jó volt addig, míg ugye a szerbterem azóta lent van, mert ugye 2 emeletes maga az iskola, az ugye ott lent volt, és mentünk a másik emeletre. Jó, mentünk, és hát ott volt a pszichológus, de maga szoba volt ott, de a pszichológus nem volt. Mondta a tanárnő, hogy keressük meg, hogy hol van az irodában, az igazgatói irodában, meg mi nem tudom milyen irodában még. Mentünk, kerestük, sehol nem volt, és gyorsan rohantunk vissza, hogy nincs itt. Mondta a tanárnő, hogy oké, maradjatok itt, majd én megkeresem. Mondtuk, oké, viszlát, nem bánjuk. Elment, és az osztálytársam ugye annyira mérges volt, és hogy mondják, hogy ilyen, értitek, ideges volt, hogy fogta a táskáját, és elment. De nem engedtük neki, szóval nem engedtük neki, ezért én, ugye van a táskának egy ilyen kis rész a tetején, azt így megfogtam, hogy egy vállon vitte, megfogtam, visszarántottam, és mondom, hova mész? Hova készülsz majd? Azt így mondja, megyek a testvéremhez, hagyjál békén. Mondom neki, megvan a testvéred otthon. Elkezdett ütni, és hát ugye én fogtam, azt így elkezdett ütni. Mondom, nehogy visszaüssek, mert akkor a földre kerülsz le. Ezt nem mondtam, csak a magamban mondtam, jó? Nyugi, nem verném meg, mert így is iskolában vagyunk, de ha iskolán kívül lennék, én agyon ütni. Mondom, oké, nem érdekel, én akkor is fogtam, és nem engedtem el. Jött az egyik barátnőm, és mondta, mi a baj? Mit ordibálsz? Az osztálytársam, hagyjál békén, Míg meg elmondtuk, hogy hoppá, ezt meg ezt csinálta, és most az igazgatónál kéne lennie. Jött az egyik barátnőm, és a 2 vállánál ugye megfogta az osztálytársamat, és mondta, hogy hagyd abba, mert nem tudom mi lesz, már nem emlékszem. Akkor is ütögette a barátnőmet, ugye ő nem az én osztálytársam, ő egy másik osztályból volt, és akkor ütögette, meg csúnyán beszélt velünk. Mondhassuk, hogy tényleg nagyon csúnyán. Nem akarom, mert különben a YouTube letiltsa ezt a videót, mint az állat. Szóval ilyen nagyon trágyár szavakat használt. Jött az egyik nagyon kedves tanárnő, amit utálok, mert nem tudom, csak úgy utálom. Néha szeretem, de mindegy. Azt akkor mondta, mi van, mit csináltok, engessétek el, hagyj menjen, ha akar. Mint meg, de tanárnő, és akkor meg belevág a szavamba, hogy hagyjad. Jó, elengedtem, mert mit csináljak, érted? Elengedtem, és akkor elmondtuk a sztorit, hogy ez meg ez, és most a pszichológusnak kéne, hogy legyen, de hát nincs itt a pszichológus. Azt akkor mondja, hogy hagyjátok, tudjátok, hogy ilyen. Tudjuk, de akkor is. Nem szabad, hogy elmenjen, mert mondta a tanárnő, hogy maradjatok itt, és ne menjetek el. Ezt mondta a tanárnő, de jó, utána elment a tanárnő. Azt így jött a biológia tanárnőnk, és hát muszáj volt mennünk órára, de ugye ezt meg akartuk nézni, hogy a pszichológus veszekszik az osztálytársammal. És hát szokásosan nem vártuk meg, mert nem volt rá időnk,
de utána meg az első emeleten láttuk, hogy hoppá, ott van az osztálytársam, a pszichológus, az osztálytársamnak a 2 testvére, meg a tanárnő, mármint a szertanár. És be kellett mennünk órára. Amikor bementünk órára, így ilyen 10 vagy 15 perccel ezelőtt bejött az osztálytársam, de tudjátok, hogy így az egy vállon volt a táska, és a kapuszni fönt volt, azt így bejött, tudjátok, olyan, tudjátok, olyan, mint ilyen, tényleg ilyen emós lenne, meg minden, és így eljátszotta a depressziót. Szóval így volt, hogy ilyen egy sor pad, még egy sor, még egy, és még egy, szóval 4 sor pad volt, szóval hogy így. Ennyi, így volt. Bocsánat, nem 4, hanem 5 sor volt, és így a 2 osztálytársam ott legelől volt, én a barátnőm és az úgy gyerek az a másodikba, és a fiúk meg a harmadikba, igen. És az osztálytársam, ugye aki a pszichológussal beszélt, az meg leghátul. Azt akkor a tanár mondja, hogy gyere előre, meg minden, de hát mit csinál? Nem, vagy nem is válaszol. Azt én így nézek rá, hogy de, vagy ide ráncigálok. Persze nem bírtam azt csinálni, mert hát iskolában vagyunk. Sajnos. Elsőben mindenkit vertem. De az elsőben volt nyugi. Utána kérdeztük, hogy mit beszélgettél, meg érted, meg minden. Azt így mondta, hogy hát majd holnap be kell mennem a pszichológushoz. És hát nem, hogy érted, hogy holnap 8-on, mert mit tudom én, azt hiszem, hogy múltkor 7 óránk volt, az akkor 8-on bent kell maradnom. Biztos? Az akkor természetesen nem marad bent, múlt napon nem marad bent, hanem majd egy másik napon. Hogy ne az legyen, hogy majd másik napon, hanem most, ha arról volt szó, hogy bemegy a pszichológushoz, akkor most legyen, nem másnap. És ja, borzasztó volt ez a nap, de úgy meg tökre örültünk, mert miért ne? Azt ja, ennyi volt a storytime. Remélem tetszett. Nem nagy ügy, de nyugi, szerintem még lesznek sok storytime-jaim. Puszi!